Tisztelt taktársak, tisztelt családtagok! Remélem az előadás végére majd világos lesz, hogy mire ezt a címet választottam. A visszatekintés, előzmények egy picit Markó Viktor már lelőtte a poént, tehát hogy ugye Balázs Géza az, aki bíztatta Gábort, hogy tripszekkel foglalkozunk, negyedéves hallgatóként kezdte el a tripszekkel való munkáját. Fontos megemlíteni mentorait, akiktől nagyon sokat tanult a tripsz határozás tekintetében. Hermann Priesner, osztrák tiszonokterológus, aki nagyon nagy nevű kutató volt és számos tripszfajt írt le. Gábor, amikor Bécsben a Collegium Hungarikum ösztöndíjával tartózkodott néhány hónapig, volt lehetőség eljutni Priesnerhez, aki nagyon nagy szeretettel fogadta és sokat tanult tőle. Jaroszláv Pelikán, morva tiszonokterológus is fontos megemlíteni, akivel egész szoros baráti kapcsolatban volt. Sokszor elutazott hozzá, mivel hogy nem tartózkodott olyan messze, és napokat töltött nála, sörözgettek is, jó hangulatban telt a munka. Gerd Schliephardt volt NDK-ban élő tiszonokterológust is többször meglátogatta és mesélt róla sokat, és akivel a leghosszabb ideig működött együtt és dolgozott együtt, az Richard Zurstrassen, a Frankfurt am Mainban a Senckenberg Naturmúzeumnak a munkatársai. Éppen a múzeumban egy tripsz preparátumokat tartalmazó dobozzal láthatjuk, és valamit sejthetünk abból, hogy milyen hatalmas gyűjteménnyel, az egyik leggazdagabb tiszonokterológiai gyűjtemény a világon, ha jól tudom. Sokszor eljutott Richardhoz is, illetve levelezésben voltak, és nagyon sokat segített neki a határozásban. Publikációs tevékenységéről röviden, amit fontos kiemelni, 200-at meghaladó publikációja közül 94, ami a tripszekkel foglalkozik. Kicsit egy statisztika, de azt gondolom, hogy fontos ezt látnunk, hogy oszlik meg a magyar, illetve az idegen nyelvű és a nemzetközi publikációk száma, illetve itt a legelső tiszonokterológiai munkájának a fejlécét látjuk. 55-ben tanársegédként írta, és ebből már is 3 faunára új fajt tartalmaz ez a közlemény, köztük 2 fontos kártevőt, a szegfűtripszet, illetve a gladiolus tripszet. Nagyon fontos megemlíteni a tripsz határozót, amelyet 1982-ben írt meg. Ebből néhány képet vetítek, amelyet lánya Jenzer Márta készített, tehát ez egy igazi családi összmunka volt, ha lehet így mondani. Illetve fontos megemlíteni azokat a könyveket, amelyekben a tripszekről külön fejezetet írt Gábor. A kertészeti növények állati kártevője, ugyanitt a második kiadás borítóját tettem be. Kertészeti kártevők, állathatározó, ugye Mocer Laci bácsi szerkesztésében, növényvédelmi állítottam kézikönyv, ami egy nagyon-nagyon fontos növényvédelmi munka, illetve a ragadozó tripszekről írt a biológiai védekezés természetes ellenségekkel című könyvben, illetve a Nívó-díjat is nyert szántóföldi és kertészeti növények kártevői, amelynek szerkesztője is volt. Ebben is külön fejezetet találhatunk a tripszekről az ő publikálásában. Fontos a szervezői tevékenységéből kiemelni a tripszes szimpóziumok elindítását. 78-ban, amikor ha jól tudom, az első Európai Entomológiai Kongresszus Budapesten került megrendezésre, ő megkereste Kaszab Zoltánt, hogy lehetne, hogy a tripszeseknek legyen egy külön szekció. Elutasító választ kapott, és ekkor támadt az az ötlete, hogy a saját lakásában, akkor még a Rákóczi úton lakott, egy viszonylag tágasabb lakás, oda meghívta a tripszeseket, lehet így mondani, ő is így emlegette őket, és ott alakult meg, ahogy ő mindig említette, a tripszes család. Akkor ismerték meg egymást személyesen, és onnantól fogva alakult személyes barátság, és ezt nagyon sokszor emlegette Gábor. 95-ben, illetve 2003-ban ő szervezte meg, hogy hazánkban volt tripszes szimpózium, itt a 95-ös résztvevőket láthatjuk a képen, Gábor itt elől
vül, illetve 2003-ban itt Richard Zurstrassen látjuk hátul ugye a tripset, tehát a logója a szimpóziumnak, illetve Liliana Vassiliou, ő vele is nagyon sokat dolgozott együtt, Gábor román kolléganő. Itt pedig a tripszesekre jellemző tevékenység, tehát a kartonlap hiány a tenyerükre ütögették a növényeket, hogy hát ha akad valami érdekes faj. Rátérnék a kutatási területekre. Itt a nemzeti parkok kutatásában vett részt, amelyet a Magyar Természettudományi Múzeum indított, és nagyon sok kutató vett ebben részt, és Gábor itt csak fontosnak tartottam itt felvillantani, hogy az egyes területeken sorrendben évszám szerint hány fajt talált és mutatott ki. Tehát ez egy nagyon fontos fauna feltárási munka volt. És fontos megemlíteni azt a 7 tudományra új fajt, amelyet Gábor írt le, és itt nem mindig állt rendelkezésemre pontosabb adat. Afganisztánból Pap László gyűjtötte az Eurotrips afghanus fajt, amit hát itt nem konkrét, tehát nincs meg, hogy milyen növényen találta és milyen módszerrel. Aztán a Chiridotrips fabianit, ezt Etiópiában folyóparton gyűjtötte a Demeter. A Hoplotips eremicolát Gábor találta Bátorligeten, tőljavarban. Nagyon szép dekoratív állat. A Melanthrips pelicánit Rosner Augusta Algériában gyűjtötte. Holdosán Attila Szíriában fűhálóval fogta meg Limotrips syriacust. Itt Gábor említette, hogy nem mindegy, hogy a fűhálót hogyan használjuk, hogy csak a növény felületén vagy mélyebben húzzuk meg, és itt az történt, hogy mélyebben, tehát hogy attól függ, hogy milyen rovarcsoportra szeretnénk koncentrálni, de ilyen módon került ez úgymond fűhálóba, ez a faj. A Trips insolitus-t ezt ugye néhány évvel ezelőtt Tokajon a Kopaszhegyen lednekről gyűjtötte Gábor. És az utolsó fajról sajnos nem tudok képet bemutatni, ez egy Hoplotrips Zurstrassen, tehát egy tubuliféra, egy tubusosokhoz tartozó állat, amit Gyűrűfőn árvalányhajón gyűjtött. 2011-ben írta le. A faunakutatás kapcsán 45 hazai faunára új fajt talált, ugye ezek a tudományra új fajokon kívül. Itt évszám szerint sorrendben azért fontosnak találtam, vagy tartottam, hogy ezt így bemutassam és felvillantsam, hogy lássuk itt, hogy milyen munka áll mögött. Az első fotón itt a Gladiolis tripset láthatjuk, Teniotrips vulgatissimus, illetve az Iridotrips mariae, amiről majd később még lesz szó, erről sokat foglalkozott Gábor. Csak néhányat, tehát így sok tripsfajnak nincs magyar neve, de itt ez például a Lentrips, ami egyik áttevő is, ami fontos. Illetve ugye az egyes nemzeti parkokban, illetve a természetvédelmi területeken is számos hazai faunára új fajt talált. Itt Bátorligettel kapcsolatban annyit kell megemlíteni, hogy egy új genuszt is talált, a Hinziotrips genuszt. Itt szintén ugye 2008-ban még 7 új fajt írt le, köztük az Orotrips prisneri, illetve 2013-ban szintén 7 fajjal gazdagította a hazai, és hogy talált újabb 7 fajt. Itt a Franklinnél a Hemerocallis, amit liliomok él, azt emeltem ki, illetve mutatom be. Ez csak egy ilyen kicsi statisztika, hogy évek szerint mutatja, hogy mennyi a tudományra új, és a hazai faunára új tripsfajok száma, belefoglalva a hazai faunában talált tudományra új fajokat is. Látjuk, hogy az utolsó években is nagyon aktív volt, tehát folyamatosan gyűjtött, illetve itt még ide vigyeztettem be a checklistákat, tehát 2 checklistát készített 79-ben, illetve 2011-ben, és ugye 2011 után még talált további 7 faj, tehát 226 tripsfaj az, ami hazánkban jelenleg található.
és ez hatalmas munka van mögött, és nagyon nagy érdeme Gábornak. Külföldi fauna kutatásból is kell, hogy arról is kell említést tennem. Itt csak emeltem azokat az országokat, illetve a fajszámot, illetve a faunára új faj is volt, illetve a gyűjtőket, akik részt vettek itt a fauna feltárásban. Ugye itt részben európai országokat látunk, Romániából ugye 4 faunára új fajt, Görögországban 4 görög faunára új fajt talált, illetve Macedóniában 6 jugoszláv faunára új fajt talált. Ugye nem mindenütt, tehát látjuk a gyűjtőket, meg a faunára, vagy a tudományos új fajoknál is láttuk, hogy sok esetben nem ő maga volt jelen ezeken a területeken, illetve itt a távolabbi, tehát Közel-Kelet, illetve Afrika faunáját, Trips faunáját is gazdagította új fajokkal, mármint ugye leírásával. Itt például Etiópiából származik ugye egy tudományra új faj. Rátérve a kutatási témákra, az előadásra való készülés közben szembesültem, hogy hatalmas munka, hatalmas kutatási aktivitás jellemezte Gábort, illetve hogy hatalmas az a ugye, kutatási témák száma, amivel ő foglalkozott. Ebből próbáltam minél nagyobb merítést, nem mindig, tehát minél kevesebb, hogy részletekre nem mindig térek ki, de egy kis áttekintést szeretnék ezekről a fontosabb témákról nyújtani. Itt látjuk, hogy ez egy nagyon hosszú kutatás, amit a Nyidóferrel, illetve később ULT Magyarországgal karöltve végzett. Megkeresték 96-ban a dohányosok, így említette őket mindig Fekete Tibor, hogy segítsen nekik a paradicsom bronzfoltosság járványok leküzdésében, amelynek ugye a terjesztője a dohány Trips tabaci, egy kozmopolita faj, és nálunk is rendkívül gyakori, és nagyon polifág. És gyakorlatilag Gábor kidolgozta az előrejelzést és a védekezést, ami abban áll, hogy a palánta nevelőbe ki kell helyezni a sárga ragaslapokat, ugyanis palántakorban legérzékenyebb a növény, palántakorban, ha fertőzés éri, tehát a vírusfertőzés, akkor elpusztul, csökevényes marad, de fontos folytatni a táblán és kiültetés után, illetve júliusban is a ragaslapok használatát és ezeknek ugye, a nyomon követését, hogy az egyedszám hogy alakul, és ehhez igazítani az inszekticidek használatát. Ez a munka idén is folytatódott, Orosz Szilvia, aki a sárgalapok ellenőrzését végzi, illetve a szemléken is részt vesz. A dohány trips az a faj, amivel a legtöbb publikációjában foglalkozik. Itt nagyon szerteágazó, teljesség igénye nélkül mutató be néhány részt, hogy mivel foglalkozott a telelésével, növények, hogy milyen tápnövényei vannak, annak a feltírásával, vírusvektor tevékenységgel, mikor veszi fel a vírust, illetve a vírusvektor gazdanövények, illetve ahol áttelelhet az állat, és ezeknek a feltérképezése, illetve külön ez az utóbbi néhány évben az egyes káposztafajtákat is vizsgálta a Syngentával közreműködve, hogy melyeken, tehát milyen mértékben fordulnak elő a dohánytripszek. Itt színcsapdás megfigyelést is végez sárgalappal, illetve a káposztából rendszeresen a fejekből mintát vett, és ezt futtatta, és figyelte az egyedszámot, a lábak és az imágok egyedszámát is. A sokak által ismert Síkfőkút projekt kapcsán trips cseres tölgyesben előforduló tripsfajokat vizsgálta. Itt ugye 5 különböző magassági szint volt, ahol fehér tojátcsapdákat helyezett ki, és így figyelte az egyes fajokat, és láttuk, hogy 40 tripsfaj 1709 egyedét találta meg. Ezekből a dohánytrips volt domináns, illetve egy Phloetripida, illetve egy a ragadozó Eulotrips intermedius. Ugye ez egy 3 éves vizsgálat volt. A diszfák és diszcserék tripszonnáját más kollégákkal, például Ripka Gézával, többek között Ripka Gézával együtt Rácz Vera, tehát itt a poloskák, levéltetvek, atkafajokat is vizsgálták ki a maga csoportját, és itt 43 növényfajon 11 tripszfajt detektált, itt is a dohánytrips volt a leggyakoribb, és a fagyaltrips is nagyon nagy számban fordult elő fagyalon.
Nagyon nagy téma volt, és egyik kedvenc témája a pillángos virágúakhoz kötődő tripszfajoknak a vizsgálata. Ezen belül a borsótripsszel foglalkozott talán a legtöbbet. Itt az első publikáció 59-ből származik, illetve 2014-ben még előadást tartott erről a fajról. Itt láthatjuk a lárvákat, illetve az imádókat. A mogyoros lednekkel is külön foglalkozott, ezen vizsgálta a borsótripszet is és egyéb fajokat. A lucernával kapcsolatban két doktorandusza is, meg hát ő is ugye foglalkozott a körünkben lévő Abrahamerita, illetve a Bayerhospályán és egyéb pillangos virágúakat is vizsgált. 1990-ben jelent meg egy közleménye, amelyben 11 különböző pillangos virágú növényről 10 tripszfajt mutatott ki. Ragadozó tripszfajokat is vizsgált a gyümölcsösökben, és 6 fajt mutatott ki, köztük az Eulotrips melaleucust, illetve a Haplotrips Eulotrips versicolor. Nagyon kedvelt, hát szintén kedvelt kutatási területe volt, és nagyon foglalkoztatta az időszakosan vízzel borított területek vizsgálata. Itt két fajra koncentrál, az Iridotrips iridisre, illetve az Iridotrips mariera. Itt látjuk, hogy megint egy hosszú vizsgálatról van szó, 97-ből származik az első, vagy a publikációiban 97-es gyűjtésről, arról azt találtam, illetve 2013-ban is ment még területre, illetve jelent meg publikációja. Több helyszínre jár, de ide ezekre a helyszínekre a leggyakrabban. Családja is elkísérte többször, Bodrog közben Hegyesi Gábor volt vele többször területen, illetve Talósi Béla taktársunk Körösmaros Nemzeti Parkban. Én is 3 alkalommal volt szerencsém vele tartani ezeken a gyűjtőutakon. Itt az Anyita tavat látjuk a Körösmaros Nemzeti Park területén. Főleg az Iridotrips iridis, ugye ez mocsári nőszirmon él, és az az érdekessége, hogy amikor vízzel borított a területet, akkor is ott van. Tehát gyűjtött nagyon sokat, és figyelte az egyedszámváltozást, és az arra jutott, hogy ott ennek a növénynek a levélhüvelyében ilyen speciális nyálkaanyag van, amelyben így víz alatt is életben tud maradni ez a faj. Illetve az Iridotrips mariae, ezt pedig több növényen vizsgálta, vízinövényeken természetesen, a széles levelű gyékényen, illetve békabuzugányon találta meg, de vizsgálta nyílfűvön is, virágkákán is, tehát itt is rendszeres gyűjtésről van szó, és ez egy tényleg nagyon-nagyon kedvelt kutatási területe volt. Egy másik nagyobb, ez a tözegmallákok tripszei, egy román-magyar akadémiai párt, ez a több taktársunkat is láthatjuk a képen, mert többen becsatlakoztak ki, ugye a maga rovar csoportját vizsgálta, illetve itt ez onnan adódott, hogy Liliana román kolléganő talált egy Bacillotrips longiceps nevű 5 mm-es tripszet, ami ugye a tripszeknél azért nagynak számít, méghozzá gyapjusáson, és ez így kezdődött a vizsgálat, hogy ezt kereste ezt a fajt, de sajnos ezt nem találta meg, de nagyon sok fajt talált. Ugye egy főháló és egyenlő gyűjtés volt az, amit alkalmazott. A 2000, illetve itt az anyag nem került feldolgozásra, de folyamatban van a feldolgozás. Az országút szegélyek vizsgálatát is fontos megemlíteni, mert ez előzménye egy másik vizsgálatnak. Ezt a 90-es évek elején kezdte, és 23 tripszfajt, majdnem 1100 egyedet talált. Itt is a dohánytripsz volt a domináns, illetve a ragadozó, a már említett ragadozó tripsz, illetve nagy arányban voltak jelen a viráglakók tripszek. És ugye az autópályakutatási program, ami a Növényvédelmi Kutatóintézet munkatársai által folyik, ebbe is így bekapcsolódott Gábor 3 év erejéig. Itt már különböző, tehát egyéb módszereket is alkalmazott, és így újabb, tehát teljesen más tripszfajok kerültek elő, megváltozott az előző, tehát ahogy láttuk az előzőleg a dominancia viszonyok, ugyan a dohánytripsz továbbra is domináns volt, de a fűféléken élőké nőtt, mert a divekes gyűjtés ugye a gyökereken élő fajokat is be tudta gyűjteni, tehát ez egy
ez jellemző. Itt ugye egy faunára új fajt is talált, a Trips pelicánit. Itt is a 2013-as év anyagának feldolgozásával Fedco-Kingel bízta meg, tehát ez még folyamatban van ennek az anyagnak a feldolgozása. Voltak olyan fajok, amelyek a dohánytripsen kívül, amivel nagyon hosszú időn át foglalkozott, és ez egy ilyen a szőlőtrips, amelyben, tehát 68-ban jelent meg az első publikáció, amelyben gyakorlatilag ő az, aki először ezt kártevőként említette hazánkban, és később is folyamatosan figyelte. Volt egy olyan vizsgálat, amikor 4 féle színű színcsapdával figyelték a rajzást, és végül is azt az eredményt az eredményt kapták, hogy a zöldes-sárga szín az, ami a leginkább vonzó a faj számára. Itt a Szexádi, Badacsony és a Tokaji borvidéken, különböző területeken, helyszíneken folyt a vizsgálat. Illetve még meg kell említeni, ez szintén egy hosszabb időszakon át tartó megfigyelés, amit a Tolcsvai Tokaj Oremus ZRT-vel közösen végzett. Ez igazából a szőlő környezetkímélő védelmének fejlesztése című program volt, ha lehet így nevezni, és nem csak a dohány, vagy nem csak a szőlőtripsre koncentrált, hanem egyéb szőlőkártevőkre, szőlőgubacsatka, szőlőlevélatka, és itt rendszeres gyűjtés történt a kéreghajtás is a lombról, és ez is még így említésre méltó. A szívócsapdás vizsgálatokat kell még megemlíteni, ez több helyszínen, több alkalommal történt. Legelőször ugye a 60-as években itt a közönséges virágtrips, aminek a tömeges repülését megfigyelte, illetve egy faunára új fajt is kimutatott. Aztán ugye a kukorica ökoszisztéma vizsgálat, amiben szintén több tagtársunk részt vett, ez igen, itt is egy szívócsapdát a tripszek megfigyelése céljából telepítettek, ahol szintén a dohánytrips, egy fluotripida volt domináns, és a dohánytripsnek a tömeges repülését figyelték meg. Illetve 6 éven át működött Hódmezővásárhelyen a Rotemsted típusú szívócsapda, és itt 59 fajt tudott kimutatni, vagyis hogy itt már 4 faj tömeges repülését tapasztaltuk, például a Franklinella, a Tenuicornis, illetve egyéb, főleg fűfölékhez kötődő tripszeket. Itt is a publikálás folyamatban van még. Köszönettel tartozom a itt látható személyeknek, és külön köszönöm Jezer Mártának, hogy nagyon sok adattal segítette munkát, fotókkal is, amit ugye az előadás második részében csak fotókat fogok vetíteni, illetve hozzáférést biztosított a publikációkhoz, illetve Schweger Szabina, aki a tudományról, fajokról készítette a felvételeket. És mielőtt megköszönöm a figyelmet, itt egy borostyánba zárt tripszet láthatunk. Ugye ez a borostyán egy értékes, egy kincsnek is mondható, Gábor számára pedig a tripszek jelentettek különleges értéket, és nagy becsben tartotta őket. Köszönöm szépen a figyelmet! Most képeket vetítenék. Nem mindegyikhez fogok fűzni mondandót, de néhánynál próbáltam az időrendi sorrendet követni. Itt Rakamazon készült a fotó, úgy itt először gyermekkori fotók következnek. Akkor itt öccsével látható, és a nagypapával. Tehát, igen. Itt is az öccsével látható. Itt azt hiszem, ez körülbelül az időszak, amit Viktor előadásában is láttunk, tehát az a kis gimnazista időszak, ha jól tudom. Peti fiúk születésekor készült a felvétel. Itt nem annyira jó minőségű, de gyűjtés közben készült felvétel. És öltönyben, ugye, ahogy tehát nem teret tud.
Gellért unokájával, Máté, bocsánat. Gellért és Máté, azt hiszem. Ez a 92-es Tripszes szimpózium, ami Halléban volt, Gábort itt láthatjuk. És itt van ugye Pelikána, egy nagyon jókedélyű ember volt, a képen is ez látszik. Ali Hegab, aki aspiránsa volt, őt lehet, hogy ismerik néhányan. És az unokákkal, és fegyével. Az unokákat is vitte terepre. Beoltotta őket a természet szeretetével. Későbbiekben is kísérték őt, majd fogjuk látni a néhány fotón. Kajat Istvánnal. Kosztora Mihállyal a növényvédelmi kutatóban, ugye a szobájában. Vászoljon. Oda nagyon szeretett járni, és sokat gyűjtött is ott. Floridában, illetve ugyanakkor a nővérét látogatta meg. Előadás tartása közben a Kossuth Lajos Evangélikus Gimnáziumban, illetve a növényvédelmi kutatóban Nagybarnát is láthatjuk, illetve, ha jól látom, a dohányosokkal való megbeszélésem. És egy ilyen szemlén készült a dohányosokkal. Csapdaürítés közben. Feleségével, és itt kell megemlítenem, hogy felesége az, aki nagyon nyugodt és biztonságos családi hátteret biztosított számára, ami elengedhetetlenül szükséges volt, hogy a kutatásait ilyen módon végezhesse. Peti fiával, Márti leányával, Máté unokájával, a járságban volt terepen. Nem tudom, hogy ki van ki. Orosz Szilvivel. Gyébán diplomája átvételekor. Haldrik Attila, mintha ott lenne a...
öccsével, gyémánt diplomát vétele után. Máté unokájával. Hatvanadik házassági évfordulója. Nyíregyházi állatkert. Sodaspont. Csenger, azt hiszem, hogy Csengeren készült ez, ahol megismerte a feleségét. Épp a szőlőgyökértetük áttételét tanulmányozza Vörös Géza szőlőjében. Vörös Gézával, akinek a remek vörösborát mindig dicsérte is. Itt az Orémus szőlőjében Kneipp Antallal, ahogy rendszeresen járt, és gyűjtötte a különböző növényrészeket. Vászoljon Székely Kálmánnal. Illetve most kommandói képek következnek, és itt az unokája, Ava unokája, Tiza unokája is elkísérte. Kocsidénkével, Trix gyűjtőlapjával, jellegzetes Trix gyűjtőlapjával. Petko Kingával, Retezári nevével. Ez a bécsi szimpóziumon készült 2014. szeptemberében. Szintén Ábrahám Ritával. Elizabeth Kosi, aki ezt a szimpóziumot szervezte, Bizánvert nevű helyére volt egy kis kirándulás.
a brünói szimpóziumon készült, néhány szimpóziumos felvétel, szintén Brno, Reggio Calabria, Smolenice 2011, Strunyan 2007, Smolenice Fürbergennel, holland tiszonokterológussal, Péter Fedora, tovább Csükszes. Itt már volt korábban egy szimpóziumban, kb. 20 évvel azelőtt, és nagyon örült, hogy újra ugyanerre a helyszínre eljuthatott. És Kommandó 2011. Táján, lányával. Bodrog közben a Iridotrix Márié és Iridis vadászata. Tolcsván Torius szülőjében. Dédunokájával. Szintén. És így tudunk venni tőle búcsút.